Visszasétálok és kezdem, jó? Az a közeli? Mehet? Gyerekek, egy pár szót szeretnék szólni hozzátok. Jó, felolvasom, amit összeírtam. Kedves sporttársak, tisztelt vendégek, polgármester úr úgy volt, hogy érkezik. Késésben van, alpolgármester úr, képviselő urak, elnök úr, szeretett játékosok és szurkolók. Hatalmas örömmel és szívből jövő büszkeséggel tölt el, hogy ma este együtt lehetünk ezen a különleges évzáron, melynek apropója nem más, mint csapatunk rendkívüli történelmi sikere. Egy olyan pillanat ez, amiért az elmúlt szezonban oly sokat dolgoztunk, küzdöttünk és áldozatot hoztunk. Csapatunk bajnok lett a Pest megye öregfiúk bajnokság nyugati csoportjában. Ez a cím nem csupán egy fényes kupa, ami a vitrínben foglal helyet, hanem kitartás, a hit, a közös munka és a rendíthetetlen csapatszellem kézzelfogható bizonyítéka. Engedjétek meg, hogy elsőként szívből jövő köszönetet mondjak nektek, akik ma itt vagytok velünk, és megtiszteltek bennünket jelenlétetekkel. Az, hogy itt vagytok, nem csak egy gesztus, hanem egyértelműen bizonyítja, hogy mennyire fontos nektek a helyi labdarúgás, mennyire szívügyetek a sport, és mennyire értékelitek a játékosaink által nyújtott teljesítményt. Külön hálás vagyok alpolgármester uraknak, képviselő uraknak, elnök úrnak, hogy elfogadták meghívásunkat, és ma este velünk ünnepelnek. A város részéről érkező folyamatos támogatás, bizalom és a segítség elengedhetetlen volt ahhoz, hogy csapatunk ilyen magas színvonalon működhessen, és a játékosok fejlődésükhöz szükséges optimális körülmények között készülhessenek. Köszönetet mondok tovább a Pest megye labdarúgó szövetség elnökének és Benkő Tamás úrnak. Tamás és a szövetség által végzett áldozatos munka, a sportág fejlesztésére irányuló erőfeszítések és a klubok felé nyújtott támogatás alapvető fontosságú a magyar labdarúgás egészséges működéséhez és folyamatos fejlődéséhez. Természetesen nem feledkeztetünk meg mindazokról sem, akik a háttérben csendben, de annál nagyobb elhivatottsággal dolgoztak. Gondolok itt azokra, akik segítséget nyújtottak a hazai meccseken való előkészületekben. És most, kedves játékosok, ti vagytok ennek a nagyszerű sikernek a legfőbb kovácsai, ti vagytok azok, akik hétről hétre a pályán, minden egyes edzésen és mérkőzésen a szíveteket, a tehetségeteket és az akaratotokat adtátok. Végigkövettem küzdelmetiteket, hol veletek a pályán, hol a partvonal mellől, láttam a kitartásotokat, az elszántságotokat, a győzni akarást a szemetekben. Voltak könnyebb pillanatok, amikor szárnyaltunk, és voltak nehezebbek is, amikor úgy tűnt, minden ellenünk van. De ti mindig felálltatok, nem adtátok fel, és ami a legfontosabb, egymásért küzdve, igazi csapatként álltátok a sarat. Ez a bajnoki cím a tiétek. Ez a kemény edzések, a feláldozott szabadidő, a sokszor fájdalmas izmok, az átizzadt mezek és a közös euforikus győzelmek eredménye. Büszke vagyok rátok, nem csak azért, mert kiváló futballisták vagytok, hanem azért is, mert igazi sportemberek, példamutató csapattársak vagytok, akik sportszerűségből és kitartásból is leckét adtak mindenkinek. Kérlek benneteket, ünnepeljétek meg ezt a sikert, élvezzétek ki minden pillanatát, mert abszolút megérdemlitek. A mai nap nem csupán a múlt dicsőséges pillanatairól szól, hanem a jövő ígéreteiről és lehetőségeiről is. Ez a bajnoki cím hatalmas lökést ad nekünk, erőt ad ahhoz, hogy a következő szezonban is a legjobbat hozzuk ki magunkból. Céljaink vannak, és hiszem, hogyha továbbra is ilyen elszántsággal és alázattal dolgozunk, ha megőrizzük ezt a fantasztikus csapatszellemet, akkor újabb kihívások elé nézhetünk, és további csúcsokat hódíthatunk meg. Még egy dolog, Nádas Tominak szeretnénk egy rövid idézetet. Tomikám, hol vagy? Tomi, ez neked szól. Ma egy különleges nap van, hiszen egy korszak zárul le életedben, bár szomorúan veszük tudomásul, hogy búcsút intesz a labdarúgásnak, mérhetetlenül büszkék vagyunk mindarra, amit az évek során elértél, és így különösen, hogy bajnokcsapat tagjaként akasztott szögre a kapuskesztyűt. Igazából a csapat egyik meghatározó pontja az volt, amikor csapatunkhoz érkeztél. Épp kapusgondokkal küzdöttünk, jöttél az első hívó szóra, és mondhatjuk, hogy onnantól indult meg a csapat felfelé. Remélem, hogy nem bántad meg te se egyetlen percét, sem, hogy csatlakoztál a Somlyó csapatához. Az elkövetkezendőkben kívánok neked mindent, ami boldoggá tesz, legyen szó bármilyen kihívásról, biztos vagyok benne, hogy ugyanolyan elhivatottsággal és sikerrel fogod teljesíteni, mint ahogy a pályán tetted mindezt. Köszönjük, Tomi, az élményeket, a küzdelmet és a felejthetetlen pillanatokat.
Még egyszer köszönöm mindenkinek, hogy eljöttek és velünk ünnepeltek. Kívánok mindannyiunknak egy felejthetetlen estét. Ünnepeljük meg együtt ezt a felejthetetlen napot. Emlékezzünk rá, hogy a kemény munka és a csapatszellem mindig meghozza a gyümölcsét. Hajrá Fót, hajrá Somlyó, hajrá bajnok csapat! Hajrá! Gyerekek, Tominak szeretnénk átadni ezt a csapat által vásárolt. Tomikám. Köszönöm szépen. Hord egészséggel. Köszönöm. Gyerekek, a további forgatókönyvet találjuk ki gyorsan, és akkor Segítesz abban, hogy mindenképpen. név szerint szólított ki a Igen. játékosokat? Hova álljak És akkor akkor, Tomi? Lacival Így adjátok át, adjátok az érmeket. Én ide állok a Tomi mellé. jó, majd felváltva, jó? Majd a kékány. Felváltva vagyok, jó? Jó. Akkor Jó. azt javaslom, hogy innen Azt várjál még, Dávid! Zöldek! így van! Zöld-fehér! Hol a lila? Hol a lila? Hol a lila? Hallod, te még várhattál volna! Ha mi ez? Kiváló! Megy el. Ezt nem hiszem el. A zöldek, könyörgő. Ez volt leakciózva. Újpest van, Újpest a király. Lacikám, köszönjük szépen mindent. Attila, neked is köszönjük mindent. Érdemetek. Segítek, jó, ott fog ülni, Jó, oké. mögöttük. Ja, igen. Ja, gyerünk. Tök jó. Nagyon jó. Nagyon jó. Tomi, köszönjük szépen, hogy eljöttél. Köszönjük, de maradj itt. Hát hogy nem, hát Ez nagy megtiszteltetés nekünk, Tomi. hát, Pali, nekem. Na, Na, szólítsd akkor. szól is az Akkor emberek. szólítom? Hogy álljunk? Hogy legyen, mondjad? Így jó. Egy eredet. Gyerekek, Gyerekek, Erre megyünk. figyelj oda! tudom, hogy ma is fociztatok, de van még annyi erő, hogy egy picit közelebb jöjjetek, jó? Egy 3 métert. Jó, nagyjából. Jó, név szerint fogom szólítani jó játékosokat, csapatkapitány utoljára jön, ő veszi át az érmet, jó? Ha lehet majd akkor így A kupát. Hát, Kupát. Kérem magukat érmet is. Az kiderül. Gabival elvileg egyeztettük, hogy hány érmet hozunk. Jó, Hát én megijedtem itt, amikor ez a szurkolói esemény kapcsán, hogy esetleg fűzbe fog menni itt a fűzbe tervez a díjátadás, az éremátadás, de aztán csak elvonult a fűz, ez az zöld fűz. Hát én sem értem, hogy miért nem lila. Ugye? Én is jobban örültem volna. Hát, Hogy értékes. és Benkő Tamás úr a figyeljetek egy picit. Pest megyei igazgatója, és már foton is járhattam sokszor díjátadáson, tavaly is voltam itt, akkor a Igen. felnőtt csapatot maradtunk, aztán mind a kettőnek érmeket. Neked nyilván mióta 21 éve ebben a csodálatos sportág megyei vezetésében dolgozhatom, rengeteg éremátadáson voltam, de bevallom őszintén, nem hogy öreg fiú szinten, hanem még akár vármegyei első osztályú szinten sem láttam olyan komoly vezetői felkészültséget, mint ahogy most hallhatunk az elmúlt pár percben Palitól, úgyhogy külön. Köszönöm szépen. Köszönöm. Nyilván az ilyen Figyeljetek egy picit még, gyerekek. gondolatok mögött van egy kiváló teljesítmény, hiszen nem lehet csak úgy beszélni a levegőben, ha nincs mögötte, ha nincs miért, és nincs miről beszélni. Úgyhogy én tényleg szívből gratulálok, mert láttam azt nem mondom, hogy már mondhatám, hogy követtem, de nem, hát most néztem meg egy pár órával ezelőtt, hogy milyen szoros volt ennek a bajnokságunknak a végkifejlete. Hát ez különösen örömteli, hogy utolsó mérkőzésen idegenben? Idegenbe. Egy kiváló játékvezetői hármas mellett sikerült a bajnoki címet megszerezni. Ráadásul egy olyan rivális, nem csak a Szentendre, hanem ugye volt itt helyben még egy rivális csapat, ahit egyébként ezt is visszanéztem, hogy kikaptatok tőlük 3-2-re az őszi mérkőzésen, ha jól láttam. Na de nem baj, hát itt különösen sokat ér ez a győzelem. Ugye azt tudjuk, hogy a magyar labdarúgásban az elmúlt 15 évben a tömegesítés az főleg gyerekeknél hatalmas eredményeket sikerült elérni. Hát Fót pedig azért is különleges, mert még az öreg fiúkban is nagyszerűen tömegesítenek, hiszen két ilyen nagyszerű csapat van. És amikor van az alapelv, hogy mikor lesz egy csapat, mikor fog jól szerepelni, hogyha veszel egy jó kapust. Most én úgy látom, hogy nézd be az arcokat, meg böngészve a neveket, meg ismerve nyilván
régóta néhány sportbarátunk, hogy itt úgy lehetett az alapelv, hogy védj 3 jó játékvezetőt. De én biztos vagyok abban, hogy ennek a jó eredménye semmi köze. Mármint a sport-diplomáciai kapcsolatoknak, hanem csak és kizárólag a játéktudásnak, amit nem csak a 3 általában jól ismert játékvezető, hanem valamennyi ötöknél volt, akit ismert talán pályafutásom kapcsán, volt, akiről hallottam, és tényleg szívből gratulálok, és akkor most segítőinkkel átadjuk megérdemelt aranyérmeket. Igen. Még annyit szeretnék, hogy Laci, beszéltek esetleg egy pár szót, Attila? Én? Nehéz megszólalni. Én nagyon örülök, hogy ennek a csapatnak a része lehetek, bár nagyon tevőlegesen most nem tudok vele nagyon sokat tenni, de nagyon szeretnék szeptembertől játszani újra. Ennyit magamról. Viszont nagyon szépen köszönöm ezt a teljesítményt, amit szerintem az önkormányzat honorálni fog mindenképpen. Nem tudom, most elkezdődött valami, amit szeretnénk egyébként ezt továbbvinni és csúcsra fejleszteni. És hogy Tamás elmondta, hogy tényleg olyan fejlődésen ment keresztül Fót, amit most nem menne rossz, hogyha folytatnánk. És hogyha együtt maradna ez a csapat, ez egy kiváló. Lehet, hogy még jönnek hozzá, lehet, hogy elmennek emberek, de ez a mag maradjon meg, mert ez olyan fantasztikus, szerintem. És szerintem nem mondok olyat, amit nem úgy gondolok, és én nagyon büszke vagyok rátok, tényleg komolyan. Az utolsó meccsen, a Szentendrei meccsen nekem felállt a szőr a hátamon, eszméletlenül szurkoltunk nektek, nagyon, nagyon akartuk, és összejött. És annyira örülök, hogy az ilyen csapat van, tényleg mindenkitől. Köszönöm. Ezt vártuk, de tényleg nagyon szépen köszönjük. Ez mutatja meg egy csapat erejét, hogy a semmiből is lehet esetleg nyerni. 5 éve még ez a csapat nagyon, nagyon szép volt virálva. Meg is tépázta egy-két elmenetel, egy-két olyan döntés, ami igazából nem volt a csapat részére, de összeálltunk, és ez a csapat maradjon így, ahogy én ezt kívánom nektek. Úgyhogy hajrá, köszönöm szépen, és köszönjük a támogatást. Köszönjük szépen! No. Gyerekek, akkor Nádas Tamást kérjük. Mindenkinek fogjatok kezet, Tomikám. Én és akkor kezdve még én. Bence Attila. Nem lett fiamat is. Szép volt kis nem baj, nem kapsz? Hello. Köszönöm. Balog Andris. Andriskám, köszönjük. Kun Vladimir. Vladikám, mi köszönjük minden. Kozma Zoltán. Zolikám, széje főnök. Vécsi Gábor. Gabikám, gratulálunk. Köszönjük szépen. Szandi, veszel videót? Ezzel, gyere. Farkas Zsolti. Zsoltikám, gratulálunk. Elindítom, jó, és már veszel is. És úgy mindent, amerre jársz, jó? Köszönöm. Korni Zoltán. Zolikám. Ester. Faragó Pisti. Pistám, gratulálunk. Antal Tibor. TBK, azt hallgass meg. Gratulálok! Hagyj adjam el a körbe én. Köszönöm szépen, köszönöm. Krajnyák Dávid. Dávidkám, gratulálunk. Abu Varda Renátó, a gólkirályunk, gyerekek, az egyik gólkirályunk, mert a Vécsi Gabi a másik. Köszönöm szépen. Nagyon szépen. Kis Csabi. Csabikám, gratulálunk. Köszönöm. Jövök, ugye? Igen. Pásztor Ákos. Ákoskám, gratulálunk.
Szilágyi Laci. Nem. Lacikám, gratulálunk. Szőcs Geri. Kicsi bácsi. 3 évet jelent? Kicsi bácsi. Gerikém, gratulálunk. Gratulálunk. Erről van szó. Gratulálok. Gratulálok, azaz. Gyere, gratulálok. Lovász Tamás. Legalább most futott. Tomikám. Sziasztok. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Olá Gábor. Gabikám, gratulálunk. David, pillanat, jó? Ez van. Így kell. Viszont legkíván. Vad 2 Pista. Pistikám, gratulálunk. Köszönjük szépen. Felszállt a buszon rendesen. Beérett. Persze. Volt. Nem sokára. Kovács Gyurika. Gyurika, gratulálunk. Gyönyörű gólt is fel. Döntő. Dobos Sándor. Láttam, hogy a Pisti odaállt. Gratulálok. Mondom. Tőlek neked, gratulálok. A fiatal csapatban. Bán István. Pistán, gratulálok. Gratulálok. Hogy adjam, Pisti? Gratulálok. Polódi Pál. Mindenki megvolt? Mindenki meg? Nem. Gyuszi? Gyuszi, meg még én sem voltam. Polódi Pál. Akkor először Gyuszi. Gyuszikám, gyere, Angler Gyuszi. Gyuszi, gratulálunk. Gratulálok. És akkor Fonódi Pali, egy batasok. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. gratulálok. Attila, köszönöm. Tamás, nagyon szépen köszönöm. És akkor a csikát hívd a políciát. Köszönöm. Gyuszi. Gyere, és akkor várj egy picit. Hol vannak a petárdák? Vagy a izét hozzuk már, légy szíves. Oda viszi majd, oda viszi. És bombák. Nem, a füstbomba, a izét. Ádám, hozz ki, légy szíves a konfettit. Benn van a szertárban, és van egy ilyen fehér polc. Ott van 2. Ó, jövő hét szombat. Gyere, mondom, a 11-én. Így kell? 14-én lesz akkor a bajnokok torna után indulunk az ázsiai körútra. Ennyi, hát. Sonját, hogy mikor gyújtsam meg a füstbombát? Mindjárt hozza. Ahogy elindul felénk. Attila, gyertek már ide, Laci, hát ide tartoztok. Tessék, Dávid, egy pillanat, gyertek már, álljatok már oda. Gyertek ide, legyetek benne a képen. addig is figyeljetek ide! A 2 szélérő gyerekek, várjál még. Add oda valamelyik nagynak, de add oda, szólj neki. Add, apád szétlövi, add ide. Rá kell ütni csak a Pisti, jó van! Ráüt. De mit kell csinálni? Ráüt. Elfordítod. El kell tekerni. Melyik irány? De ne erre fordítsd. Melyik a teteje, Dávid? Így kell meg, nézd meg. Ott kell eltekerni. Azt csavard meg. Eltekered, ennyi, ki fogja ülni. Gyere, Laci. Valahogy csak így csinálja, és az lacsó lesz. Nem mögött lényeg ki valaki egyébként? Ha mehet, tessék. Ja, jó, akkor ezt így. Mehet, az is, lőjük ki. 2, 3, és akkor lehet. Ahogy felemegy. Megint zöld. Nem áll. Hol van a másikat, kilőttétek? Még egyet. Bajnok csapat! Bajnok csapat! Bajnok csapat! Bajnok csapat! Bajnok csapat! Bajnok csapat! Hát ez karcsú. Gyerekek, gratulálok!
A telefonom! Tényleg a telefonom. Büdös. Allé! Allé! Hú, basszus. Köszönjük szépen!